itt ülünk a Kockakövön, a Budapesti Nemzeti Színház mellett, és a Labis Leszbikus Egyesület két oszlopos tagjával, Takács Marival és Gobbi Hildával beszélgetünk. Mari, miért jöttetek létre, és egyáltalán mikor, milyen céllal? 1999-ben alakult az egyesület, de amikor mi találkoztunk, az tulajdonképpen már 2 évvel korábban megtörtént, és akkor már ott voltak azok az oszlopos tagok, akik 2 évvel később hivatalosan is bejegyeztették az egyesületet, de hogy mi is történt, 97-ben szerintem arról kérdezzük meg Hilda anyánkat. Igen, nekem is úgy rémlik, hogy 97-ben már elkezdődtek azok a bizonyos Labris estek, havonkénti beszélgető estek, ami az első alkalom, az első lehetőség volt leszbikus nőknek egymással találkozni. Vidékről is többen jöttek fel, és igen, valóban ebből a kis csoportosulásból alakult meg aztán egy hivatalosabbá váló egyesület az aktívabb tagokból. Mivel segítitek a leszbikus nőket? Egyáltalán csak a leszbikus nőket segítitek-e, vagy ez egy LMBT közösség? Alapvetően leszbikus és biszexuális nőket érintő kérdésekkel foglalkozunk, illetve azóta bekerült a képbe ugye a transz férfiakkal való ismerkedés is, illetve hát vetítünk például a Gobbi Hilda filmklubban olyan filmeket, amik ugye a transzságról szólnak, tehát ugye ennyivel bővült így a téma, és elosztom ezt a kis kiadványunkat. Hát ami például most jön ősszel, ugye ez a LIFT, a Leszbikus Identitások Fesztiválja, ezt most már 6-szor fogjuk megrendezni, filmvetítéssel, beszélgetésekkel, workshopokkal. A Meleg és Leszbikus Fesztivál szervezésében is oly módon veszünk részt, ugye, hogy a Szivárvány Misszió Alapítvány egyik alapítói mi vagyunk, és a kurátorok által, meg hát nyilván önkéntesek által képviseltetjük magunkat. Annak idején ugye a Budapesti Leszbikus Filmbizottság is megalakult, ez ilyen szabadon alkotó műhely volt, bárki csatlakozhatott, akinek filmezni vagy szerepelni volt kedve. Elég sok filmet csináltunk, ezeket szoktuk időnként vetíteni, például a Gobbi Hilda filmklubban is, és ugye a Hilda anyánkról neveztük el a filmklubot. Igen, ez nagyon-nagyon örvendetes és szívmelengető számomra. És meglátogattunk téged, ugyanis az egyesületnek voltak zarándoklatai, meglátogattuk Hilda anyánk házát is. Szent György pusztán, bizony-bizony, régi szép időben ott volt nekem egy nyaralóm, oda vittem a Hédit, meg másokat, és hát az most már ilyen színész nyaraló, de hát néha ilyen érdekes csoportok is felbukkannak, mint például ez az egyesület. Te akkor ezek szerint felvállalt leszbikus életet éltél? Hát tulajdonképpen mindenki tudta rólam, persze a kollégák, ismerősök természetesen, de tulajdonképpen a tágabb közönség is. Hogy látod te most a leszbikus nők helyzetét Magyarországon? Hát szerintem sokkal több a leszbikus nők lehetősége ma Magyarországon, illetve Budapesten, tehát beszéljünk sajnos csak Budapestről, mint mondjuk 10-11 évvel ezelőtt, amikor mi elkezdtük. Tehát amikor megalakult a Labris, akkor baromira semmi nem volt. Tehát nem voltak közösségi terek, nem voltak helyek, ahova el lehetett menni. Az Eklektika kávézó akkor nyílt, és ugye tudtuk, hogy a tulajdonos a leszbikus, és szerettünk oda járni nagyon sokáig. Ma ugye így vagyunk például a Viszmajor kávézóval, ahol a Gobbi Hilda filmklubunk van. Szerintem sokkal több lehetőség van, és sokkal több ilyen önszerveződő csoport is van. Igaznak találod azt a megállapítást, hogy a leszbikus nőknek társadalmi szempontból könnyebb a helyzetük, mint a meleg férfiaknak? Sajnos igaznak találom. És ez vajon miért van? Hát vagy szerinted miért van? Szerintem szexista a társadalmunk ezért, tehát két pasi, hogyha kézen fog végigmegy, az még mindig szemet szúrna a két nő, azt ugye maximum kellemesen megfücsülik, vagy megmosolyogják, de nem tudom, ezt Hilda hogy látja például? Sose próbáltam ki ezt azért élesben, de igen, én is így látom, de azt mondanám inkább, hogy két nőnek könnyebb láthatatlannak maradni, mint két férfinak. És azért ez már egy kérdéses könnyebbség. Azért nagyon, ha nagyon-nagyon nyilvánvalóan látható egy leszbikus nő, nem biztos, hogy azt is olyan könnyen beveszi a társadalom gyomra, hogy úgy mondjam. De gondolom, akkor segítitek is az előbújás előtt álló nőket ebben az egész folyamatban. Próbáljuk segíteni, méghozzá úgy, ugye, hogy egyrészt ugye megszervezünk ezeket a közösségi kulturális tereket, ami azt is jelenti, hogy például van egy pikdáma játékklubunk, vannak a nyílt óráink, tehát el lehet jönni, az egyesületnek van egy székhelye, és ott minden
most már minden második hétfőn lehet ott találkozni leszbikus nővel vagy nőkkel, akiknek el lehet mondani ezeket a problémákat. Ugye van egy honlapunk, tehát interneten keresztül is meg tudnak minket találni, vagy vannak az úgynevezett labrisz lazulóink, ahol pontosan ilyen kérdéseket, mint amiket ti a videóba körbejártok, ezeket próbáljuk mi is megbeszélni a csajokkal, akik már rendszeresen járnak oda, vagy akik először látogatnak el hozzánk. Jó lenne, hogyha most már ugye a fiatalok is megcsinálnak saját maguk egyesületét, hiszen mind a mai napig a Labrisz Leszbikus Egyesület az egyetlen magyar bejegyzett leszbikus egyesület. Szerintem ez baj. Úgy tudom, hogy az idősebb nőket sem hanyagoljátok el, mert van egy projektetek, amiben idősebb nők szólalnak meg. Igen, ez jó, hogy mondja Hilda. Hát az archiválást ezt ugye kezdettől fogva fontosnak tekintettük, tehát hogy begyűjtjük azokat a tárgyi vagy írásos relikviákat, amik ugye leszbikus nőktől származnak, és ide kapcsolódik a könyvkiadásunk. Hoztam pár könyvet, amit kiadtunk. Egészen ugye 2000-ben jelent meg az első könyvünk, ez a Labrisz könyvek, igen, és Térerő címe volt az első kiadásnak, Leszbikus Térerő. A második az ez inkább egy ilyen politikai mozgalmi személyes írásokkal vegyítve, a második a Szembeszél, Leszbikusok a szép irodalomban. Uh-huh. Ezek főleg külföldi szép irodalmi fordítások, van benne egy-két magyar írás is. Aztán a Már nem tabu, ez egy kézikönyv tanároknak a leszbikusokról, melegekről, biszexuálisokról és transzneműekről. És akkor itt mondanám el, ugye, hogy van az iskolai programunk, amit ugye a Szimpózion Egyesülettel közösen viszünk. A két utolsó könyvünk pedig az előhívott önarcképek, leszbikus nők önéletrajzi írásai. Ebben már jó sok magyar van, hál' Isten, és az Eltitkolt évek, 16 leszbikus életút pedig már abszolút magyar nőknek az élettörténete szerkesztett változatban, tehát ez ilyen kicsit riport könyv. Ez az a könyv, ugye, ami a korábban elkészült filmből készült. Igen, tartalmazza a filmnek a 11 interjúját, így van. És meg készítettünk hozzá 5-öt, ami igazából a Labrisz videós archívum építését szolgálja, tehát ezt már régen célútöztük, és szeretnénk még további nőkkel életút interjúkat forgatni. Az egyesületek, az kimondható, elmondható feminista egyesületnek is? Vagy ez túlzás lenne állítani? Hát én azt mondanám, hogy igen, de kérdezzük meg Hilda anyánkat is, hogy ő ezt hogy látja. Természetesen nem minden leszbikus nő feminista, de a Labrisz Egyesület célkitűzései szerintem teljes mértékben lefedik a feminista törekvéseket. A hagyományos heteroszexuális életformához képest vannak nagyon sokféle alternatíva a nők számára is.